A kiskakas gyémánt félkrajcárja. Volt a világon egy szegény asszony, annak volt egy kiskakasa. Csak ott keresgél, csak ott kapargál a kiskakasa szeméten, egyszer talál egy gyémánt félkrajcárt. Arra megy a török császár, meglátja a kiskakasnál a gyémánt félkrajcárt, azt mondja neki. Kiskakas, add nekem a gyémánt félkrajcárodat. Nem adom bizén, kell a gazdasszonyomnak. De a török császár erővel is elvette tőle, hazavitte, betette a kincses kamrájába. A kiskakas megharagudott, felszállott a kerítés tetejére, elkezdett kiabálni. Kukurikú török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom! A török császár, csak hogy ne hallja, bement a házba, de akkor meg a kiskakas az ablakába repült, s onnan kiabálta. Kukurikú török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Megharagudott arra a török császár. Erej, te szolgáló! Fogd meg azt a kiskakast, hogy ne kiabáljon, vesd belé a kútba! A szolgáló megfogta, kútba vetette. De a kiskakas csak elkezdi a kútban. Szídd fel, begyem a sok vizet! Szídd fel, begyem a sok vizet! Arra a begye mind felszítte a vizet a kútból. A kiskakas megint felszállott a török császár ablakába. Kukurikú török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom. Erej, te szolgáló, fogd meg azt a kiskakast, fess belé az égő kemencébe. A szolgáló megint megfogta a kiskakast, az égő kemencébe vetette. De a kiskakas megint csak elkezdi. Erezd ki, begyem a vizet, hadd olts el a tüzet! Ereszt ki, begyem a vizet! Hadd olts el a tüzet! Erre a begye mind kieresztette a vizet, eloltotta a tüzet. Akkor megint csak felszállott az ablakba. Kukurikú török császár! Add vissza a gyémánt félkrajcárom! Még nagyobb méregbe jött erre a török császár. Erej, te szolgáló! Fogd meg azt a kiskakast! Vesd belé a méhes kasba! Hadd csípjék agyon a darazsak! A szolgálók belévetette a kiskakast a méhes kasba. Ott megint elkezdi a kiskakas. Szídd fel, begyem a darást! Szídd fel, begyem a darást! Arra a begye mind felszítte a darást. Akkor megint felszállott a török császár ablakába. Kukurikú török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Erej, te szolgáló, hozd ide azt a kiskakast, hadd tegyem ide a bőbúgyogón fenekébe. Megfogja a szolgáló a kiskakast. A török császár beteszi a bőbúgyogója fenekébe. Akkor a kiskakas megint csak elkezdi. Ereszt ki, begyem a darást, hadd csípje meg a farát. Ereszt ki, begyem a darást, hadd csípje meg a farát. A begye mind kieresztette a darást, azok jól megcsípkedték a török császár farát. Felugrik erre a török császár. Jaj, jaj, a fránya egye meg ezt a kiskakast. Vigyétek hamar a kincses kamrába, hadd keresse meg a maga gyémánt félkrajcárját. Bevitték a kiskakast a kincses kamrába, ott megint elkezdi a maga mondókáját. Szídd fel, begyem a sok pénzt, szídd fel, begyem a sok pénzt. Erre a begye mind felszitte a török császár 3 kárt pénzét. A kiskakas hazavitte, odaadta a gazdasszonyának. Gazdag asszony lett belőle, és máig is él, ha meg nem halt.